Sziasztok! Negyedik videóval jelentkeznénk. Az itteni videóban szeretnék bemutatni egy olyan változást, amikor kékből piros lap lesz, illetve abból is történik még egy változás. Megint csak segédemnek a segítségével. Ismét sziasztok! Na, szóval kezdjük is. Bemutatnám, hogy ez egy kék pakli. Tehát látja a kamera? Kék. Rendben. Válasz egy lapot, Renátó. Bármelyiket? Bárhonnan. Bármelyiket. Én ezt választom. Rendben. Elfordulok, kérlek, jegyezd meg a lapot. Igen. Megvan. Meg. Rakd vissza a tetejére. Emeld is el valahol, hogy ne én emeljem el. Hol? Ott jó lesz? Igen. Jó. Nem sok lapot hagyott nekünk, Renátó. Most ha minden igaz, megcserélődött itt egy lapunk. Renátó, hangosan mondd ki a nevét a lapodnak. Nem tudom, mi volt a lapod? De tudom. Trev 9. Hoppá, ez a Trev 9, ami pirossá változott. Akkor fogom ezt a Trev 9-est, ami piros. Látta a kamera, Roli? Láttál? Rendben. Ezt lerakom ide. Na most Igen. keverem a lapokat, és valahol mondd azt, hogy állj tetszőlegesen, ahol csak szeretnél. Most. Most állj, jó, nem gond, egy lap leesett. Renátó ezt a lapot választotta. Rendben, ezt visszaraknám a pakliba. Fújok egyet. És most már itt nem a Renátónak a Trev 9-ese van, amit segédem választott, hanem egy Trev Ász.